Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszti legújabb adásában. Ma egy különleges szovjet autót hoztunk el nektek, a csatorna legnagyobb szovjet kaszniát, ezt az IS 115-öst. Tartsatok velünk! Ez a gépkocsink is, talán mint mindegyik másik is, egy különleges jármű, és talán a televízió nézők is rögtön kérdezhetik, hogy ez mitől szovjet, hiszen úgy néz ki, mint egy amerikai gépkocsi, és ez egyáltalán nem véletlen. Egyrészt az 1930-as években ugye maga a szovjet autógyártás is közvetlen párt, és nemhogy közvetlen pártirányítás, hanem közvetlen Sztálinnak az irányítása alatt állt. Egyébként ugye Sztálin ő maga is imádta az amerikai gépkocsikat, és hát magát a gyárat is, ahol ezt az autót gyártották, Zavod imeni Sztálin, tehát Sztálinról elnevezett gyárnak nevezték. Moszkva közelében létesített autógyár volt, már 1916-ban elkezdtek amerikaiakkal tárgyalni egy nagy gyártókapacitású gyárnak a megépítésére, ahol ugye elsősorban haszonjárműveket, tehát teherautókat gyártottak. Nyilván a volt Szovjetunióban hatalmas nagy kihívás volt a közúti fuvarozásnak a megoldása, azonban az 1930-as évekre egyre nagyobb szerepet kaptak a személyi gépkocsik is, és itt is Sztálin utasítására, ugye ez a egyébként teherautógyár kapta ezt a felkérést, hogy kezdjenek el megtervezni egy párt és állami vezetőknek a exkluzív utazására szolgáló luxusautót. Hát ugye hosszadalmas volt a folyamat, és az 1940-es évek elejére jutottak el tulajdonképpen oda, egyébként a tervezés ugye háború alatt is folyt, hogy már ugye próba autót készítettek, illetve hát elkészült az IS-nek a típusa, azonban a második világháború után megindult gyártásba már sokkal inkább ennek az IS 110-esnek a formája emlékeztetett az 1942-43-as Packard Super 8-as amerikai autónak a karosszériájára, megjelenésére. Maga a szovjet rendszer ugye 3 kategóriát határozott meg a különféle vezetőknek a utaztatására. Ugye a legkisebb karosszéria a Pobeda volt, a következő volt a Zim, és ugye a legmagasabb állami és pártvezetők részén, vagy utaztatására szolgált ugye a ZIS gépkocsi. Ez egyáltalán nem volt egy egyszerű feladat, ugyanis a politikai rendszer átalakulásával gyakorlatilag a volt szocialista országokban egyetlen egy olyan gyár volt, a Tátra gyár, amely ehhez hasonló, bár ugye ott is inkább kisebb méretű autókat gyártottak, ami alkalmas lett volna arra, hogy ezek a magas állami vezetőknek az utazását megoldja, azonban ennek a Tátra gyárnak a kapacitása nagyon korlátozott volt, és mivel ugye a politikai rendszer teljes egészében ugye el akart különülni, így elsődleges szempont volt az, hogy a szocialista tábor is a saját luxusautóját megalkossa. Tulajdonképpen így született meg elsőként a 110-es típus, amelyből magántulajdonban hosszú ideig egyáltalán nem készült jármű, és ugye magának ennek a Packard típusnak is a leghosszabb, a legnagyobb tengelytávú változatát építették, sőt, ugye taxiként, mentőautóként közlekedtek ilyen gépkocsik Moszkvában, azonban egy viszonylag rövid idő után, kb. 2000 darab készült ezekből a gépkocsikból, azonban viszonylag rövid idő után ugye Sztálin szintén azt az utasítást adta ki, hogy ebbe a karosszériába építsenek be egy különleges, egy páncélozott karosszériát, amely ugye a benne lévő utasokat megvédi az esetleges külső támadásoktól. Egyébként ugye ilyen támadásról
egyáltalán nem lehetett hírt hallani, tehát a történelem folyamán nem történt ilyen merénylet a volt szocialista vezetők ellen. Azonban volt egy különleges kikötés, mégpedig az, hogy ugye a gépkocsinak a karosszériáját egyébként felületes szemlélő ne tudja megkülönböztetni a 110-es típustól, tehát maga ez a gépkocsi nem is 110-es, hanem 115-ös típusú. Természetesen ugye ezeknek az erősítéseknek a következtében számos olyan változtatást kellett végrehajtani a jármű karosszériáján, amely ugye nagyban növelte a járműnek a tömegét. Ilyen volt például az, hogy egy 9 rétegű üveget építettek be a gépkocsi karosszériájába, és maga a üvegnek a vastagsága is látható, hogy milyen iszonyatosan vastag. Ugye ez egy sokrétegű üveg, az ajtókat úgy páncélozták, hogy az ajtónak a belső részébe egy 30-40 mm vastag acéllemezt tettek be, ennek következtében iszonyú tömegűek lettek ezek az ajtók, illetve hát ugye a karosszériának alsó-felső része kevésbé volt megerősítve, természetesen itt az oldalvédelem volt az, ami a legfontosabb volt. A járműbe ugyanazt a 8 hengeres motort építették be, mint a Packard gépkocsiba, sőt, hát egyes feltételezések szerint, illetve egyes információk szerint maga Amerika volt az, aki ennek a gépkocsinak a gyártó sorait egy az egyben átadta a volt Szovjetunióban, és nagyon-nagyon kis változtatásokkal folytatták ezeknek a gépkocsiknak a gyártását. Egyébként magánál a jármű előállításánál különleges biztonsági intézkedéseket alkalmaztak, csak a legmegbízhatóbb munkások voltak azok, akik ezeket a járműveket szerelhették. Természetesen titoktartási kötelezettség mellett semmilyen információt külső félnek nem adhat át. Ugye olyan modern gyártási technológiát, rendszereket alkalmaztak, amelyet a későbbiekben más autógyártásnál is. Például ugye minden munkásnak minden egyes munkafázis elvégzését aláírásával kellett igazolni, tehát ugye valószínűleg ez nem a minőségnek az ellenőrzésére, hanem sokkal inkább az esetleges későbbi hibáknak a visszakereshetőségére vonatkozott, tehát ilyen körülmények között folyt ezeknek az autóknak a gyártása, illetve hát ennek az autónak a gyártásával nyílt lehetőség arra, hogy a volt szocialista országok párt és állami vezetői ugye a politikai rendszer táborán belüli luxus gépkocsikkal oldhassák meg a különféle utazásaikat. Általában ugye egy-egy országban több ilyen gépkocsit is vásároltak, Magyarországon is legalább 2 vagy 3 ilyen páncélozott gépkocsi közlekedett, és ugye ezek a járművek mondhatni, hogy szinte minden helyen konvojba közlekedtek, tehát egymás után több ilyen gépkocsi is közlekedett. Diszkrét lefüggönyzés biztosította azt, hogy ne lehessen látni, hogy egyáltalán utazik-e benne valaki, illetve ki utazik benne, és hát ugye maguknak, a vezetőknek a paranoiáját, vagy éppen ugye a félelmét mutatta az, hogy ugye több gépkocsi közlekedett egymás után, és ennek következtében ugye nem lehetett tudni soha, hogy éppen melyik gépkocsiba ül az adott szállított személy. A járműbe egyébként ugye a tehergépkocsinak a futómű alkatrészeit építették be, ugye a ZIS 150-es, az 5 tonna teherbírású járműnek a futómű alkatrészeit építették be, és ez egyáltalán nem volt véletlen, mert a 110-es típus kb. 2,8 tonnás saját tömegéhez képest ez a páncélozott jármű, ennek a tömege a 4,85 tonnát is meghaladta. Ehhez például ugye speciális gumiabroncsokat is kellett készíteni, ami csak és kizárólag ehhez a típushoz használtak. Itt bizony a vezetőülés az elég szűkös volt, tehát ugye a jármű vezetőjének meglehetősen kevés hely állt rendelkezésére. Sajnos ugye itt a kormánynál, a műszerfalnál ezek a szovjet autóknál jellegzetes bomlási folyamatok elindultak. Ugye ezt a folyamatot nem lehet megállítani, és ez a természetes anyagból kialakított műanyagoknak sajnos olyan bomlása, amit visszafordítani nem lehetett. Az utastér ugye el volt választva a vezetőüléstől, tehát egy
egy hangszórón, vagy éppen ugye egy esetleg ablak leengedésével lehetett a gépkocsi vezetőnek hátulról utasítást adni, illetve hát ugye az ablakoknak a nagy tömege miatt is mechanikus szerkezet nem tudta volna biztosítani az ablakoknak a felemelését, ennek következtében ugye hidraulikus emelőket építettek be az ablakoknak a felemelésére. Amikor becsukjuk a járműnek az ajtaját, ugye akkor lehet hallani, hogy micsoda iszonyatos tömegű anyag van ebbe a gépkocsiba. Magáról erről a járműről azt tudjuk még, hogy ugye a járműnek az üzemeltetését, az üzemben tartását az úgynevezett pártgarázs biztosította. Ebben a pártgarázsban szervizelték és javították ezt a járművet. Egyébként, hogyha megnézzük a homlokfalát, ugye maga a hűtőrendszernek, a hűtő zsalunak a kialakítása az erősen emlékeztet a Packardnak a hűtőjére, illetve ugye a Packardnak a hűtő dísze, vagy a motorház dísze egy sárga színű zászló volt, ugye természetesen ezt vörös zászlóra cserélték ki, illetve hát ugye a középen elhelyezett egy lámpa volt az, amely a 115-ös típus tulajdonképpen megkülönböztette a 110-estől, egy felületes szemlélő ugye a járműben tényleg nem tudta azt a különbséget felfedezni, amit ugye a két típus közötti jelentős különbség mutatott. Egyébként ugye ebből a páncélozott változatból mindössze 38 darabot gyártottak. Sztálin halála után olyannyira azonosították ezt a gépkocsit a diktatúrának vagy az önkényuralomnak a jelképével, vagy a meghatározójával, hogy a volt Szovjetunióban Hruscsov utasítására ugye a kiadott járműveket, vagy az eladott járműveket igyekeztek visszavásárolni, és bizony az egykori információk szerint nagyon sok ilyen gépkocsit megsemmisítettek, tudomásunk szerint nagyon kevés ilyen megmaradt jármű volt. Szerencsére ugye itt a pártgarázsban szolgált mindvégig ez a gépkocsi. Az 1970-es években ugye papíron átadták a Magyar Nemzeti Banknak, és a Magyar Nemzeti Banktól került a gépkocsi a Közlekedési Múzeum gyűjteményébe. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!